Igen, tudom. Így, hogy még a falon van, így is tudok. Csak én tudok, csak jaj. Igen, tudsz majd. Hát a következő. Szemerényszik áső. Mit csinál? Mit csinál? Szemerényszik. Szemeleg. Szemereg. Szemeleg. Csöpörög, Csöpörög. Az méz? Méz. Hova mész? Én nem még még soha. Méz? Mész? Méz? Mész. Méz. Hát, hogy még ott van. Figyelj, pagacsak. Behoztam pogacsalkot az abban új. Jó? Azt kövezzel. Bundas kinél. Preferis café? Kafé, ja? Azt. Zsolti, mennyit? Ha még. Tre espresso? Yes. Espresso. Three espresso, a cappuccino. Cappuccino. Rendes cappuccino. Hát espresszóba tegyen neki mlékot. Big café? Big. Pikafáj. Kaptunk ilyet, olyat, ilyet. Csak ide egy. Hanyadika van? Harmadika? Június 3, 2024. 8 óra. 18 perc. És itt vagyunk, kérek szépen. Kriezi, Albánia. Guest House, Makri.
Probléma a következő, nem megy a ventilátor. Nincs hűtés, fölforr a víz. Meg kellett állnunk Koszovó, benzinkút. És 5 perc múlva itt volt 2 Hells Angels is. És próbáltak segíteni, de rájöttünk a hibára, úgyhogy eddig bevásalt nekünk Red Bull. Red Bullt vett, Milka csokit, köszönjük Hells Angels! Loptunk egy kapcsolórú armot, megtaláltuk a konnektort, ami hajtja a ventilátort, leloptunk armot, elvágtuk a konnektort, fölmegy a víz, és bekapcsolja a termosztatot, mondja a ventilátort. Biztos elment a szenzor a vízre, ami kapcsoltassa be a ventilátort. Megoldottuk. De azok a helyzetek, az esélyre együtt is betefigyeltük. Igen. Mindjárt ketten itt termettek. Egyik volt Alban, Hells Angels, a másik Koszovó. Ez ám szép tűnik, nem? Jó, rakadjuk össze? Igen. Tartaljalom vissza ezeket a szorokat. Hát, összeraktad? Ott már azt össze, tartaljalom vissza ezeket. Várja? Megvan. Meitä, Roberto. Itt lakik a Kati. Kati itt lakik. Negyedik Kati itt lakik. Amúgy szép hotel, minden. Nem. Szarunk és osztom még. Ez benne lesz, én ezt ki nem töröllöm. Annak ilyen nagyobb szobák is. Bemegyek, hát mi van? ...202-es. Menj a másik szobába, WC-re. Onnan elvitt a WC-be. Na, ott van. Nyissuk ki. Kulcsokat. Szia! Volt, hogyha valahol ott akar valamikor, most nem tudom, hogy van, mert ma nem csinálunk olyanokat, valamikor úgy, hogy ha Záróra úton ott akartam maradni, akkor megbeszélted a pincérrel, hogy 1 óra, mit tudom én, 100 korona, akkor még korona. Ja. Akkor adtad 100 koronát, és akkor 1 óra még túlhúzott a... Ja, igen. Nem? Na. Hogyha még azután akart, akkor még egy 100-os. Ha éjfélen túl voltál, akkor ma minden óra 200, vagy valahogy így működik. Igen. Így becsuknak 8-kor, lehogy csak villanyogattig itt maradhattok, nyitva hagyják ajtót, míg majd zárjuk be magunk után. Balkon.
Megmondtam, hogy én majd becsukom, majd fogunk itten cigizni. Azt mondja, hogy nem probléma. Hát ez nem jó. De jó, hogy itt Hívd meg! Hűlik, hát, ha megvan a bizalom, Az, ami nálunk ma kiveszett. bizalom van. Valljuk meg, mert nálunk ez ma nincs. Ez a bizalom, tudod? Idegen, vad idegen már. Nem is idegen, 3 órája ismerjük egymást, vagy 3 órája látott csak. Na? És vad idegen vagy lényegében. És itt hagy ülhetünk, szórakozhatunk, zavarunk utána. Már először lebasztam őket. Másodszor jól tettem. Hogyan bementem a vigyázba, haltok mindjárt az egész gyerekek. Ilyen ketten felugortak, hogy mit akarok, mondom csak WC-re. Komolyan? Mondom csak WC-re megyek. Ó, nem kísértek rá. Rosszal mondta nekem, hogy a lift megy. Mondom, nem hiszem el. Gyere, megmutatom azt, hogy megmutatom elvilágítani. Mert mindjárt ötös. Jobban nálunk ma nincs ez az életérzés, meg ez más nálunk az jó. Nincs itt mindenki ír így a másikra. Az. Itt az még nem működik. És azért jó itt, azért jó ide járni, mert itt még ember az ember. Nem akarsz Robi mellé ülni, hogy ne izéljek így? Please. Merre? De akkor a Ricsi nincs benne. Így jó? Ricsi nincs benne Én így. itt a szivarban ülök, engem hagyjatok majd bíni. Hogy elmennék picit még egy Csak a picit oda. Ricsikre koncentrál. Nem. Csak ő. Én itt sem vagyok, mondom, én kileszek retusolva. Mondom. Meg... Mit csinálsz a YouTube-ban? Ki retusolva, meghekölöm. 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 Még aludni is jó te. Na hónap akkor mi lazább napot csinálunk? Pihenőset, vagy mi? Nem, ma nem mi. Csau, hogy felsorolt itt a 6 dolgot, ma azt is beizélted. Ma azt is beütötted a GPS-be. Majd van, itt van a Jó, GPS-be. hónap akkor 10 óra alatt menj gyerekek, jó? Ám, lemegyünk a vizekről. Na most mondtak ilyenek. Ohrid. Oda elmegyünk. Megnézzük, hogyan van. Bemegyünk kamerával. Tudod, tol vannak azok a nem tudom hány éves házak. Nem azt mondod, hogy ilyen Ja, igen. múzeum? Múzeumban, na. Igen. Én nem akarok menni múzeumban, mondd ki. Ja, jó, Ott van a út mellett. De ez nem olyan múzeum, csak Tudod, így de hogy van, bemész a mikor bemész. házba. Tavon van, de mutattam neked. Iszunk egy sört, elszívunk egy cigát és megyünk túl. Persze. Bemegyünk a görög. Várja, most a Macedónnál volt. Igen, mert a Macedón nincs Európában, és akkor ottan lesz hatalmas. Az hatalmat kiléptek Igen, a igen. Macedón. Belépő a Európában. És Európában, mint a... Ja. Vissza akarsz menni ebbe Európába, Telefon szempontjából. Csavú, jó? De más. amúgy semmi más, igen. Várjuk be. Tavaly az a meteorák, Brutál van. az olyan, hogy az igazán az olyan szép, milyen látvány ott van, azok a sziklák tetejében hazik. Akarsz fölmátni? Az olyan, azt mondom neked, hogy kicsorognak a könyveid rögtön. Ez olyan szép, szóval olyat nem tudsz elképzelni, ezt nem lehet elmondani, ez olyan szép. Alatta fogunk elmenni. Nem tudom, hangsúlyt, most hazudnak is 6-os, 8-as, 60-as, nem tudom. Nem is akarok megnézni. Jó, csak az, hogy megint mindent nem tudsz belerakni, mert akkor... Ez az. Megszakadhat. De most tudod, mint Kastorias, az itt van fönt. A Macedón hatartó, hogy 30-40 km. És nekünk át kell menni egész Görögön, Igen. Meribbe. Igen, és hogyha azt akarjuk, hogy volna lazább napot, mert ott akarunk bazénozni,
Nem, itt fogom az anyag. Itt fog? Holnap? Ja, az holnap. Az hol? Akkor lazítsuk. Van olyan a hotelunk, hogy van benne bazér. És reggelivel. Bazénba? Bazérból is reggelit, te állok! Na, így gondoltam én is, igen. Hajma! Jó, Reggelivel. akkor holnap egy kicsit meg tudod lazítani, és Holnap nem lesz sok.